Barna vagyok, Csomortáni egyik alapítója Csomortáni Vágónak. Én Szőcs Előd vagyok, én nem vagyok az alapító tagok között, később kerültem be ebbe a vállalkozásba, most már lassan 6 éve. És főleg én a gasztró részét felelek ebbe a történetbe. Kelemes Zsolt vagyok, és így Csomortáni vagyok. Én is egy alapító tagja vagyok a Vágónak. Itt azért egy könyves, egy szakács és egy közbirtokossági elnökű egy asztalnál, és hogy itt a mészáros szakmához különösebben nagy közünk nincs egyiknek se. Ezt meg kell tanuljuk, ki kellett tapasztaljuk. Nagyon nagy szerencsénk van, hogy Zsoltnak és Barninak a feleségeik megtanulták a hagyományos sertésfeldolgozást, és alapvetően nekik köszönhetjük, hogy a termékeink olyan minőségűek, amilyenek. Azon túl, hogy persze előállítják Zsoltékkal, meg a partnerek a nagyon jó minőségű alapanyagot hozzá. Itt vagyunk Petres Árpád fiatal gazda farmján, és akkor megkérjük, hogy mutassa be nekünk a farmot, meg a állatállományát. Ugye egy éve indítottuk el ezt a dolgot, hogy próbáljuk a vágóidat kiszolgálni állatokkal. Sikerült engedélyezni. Igen, sikerült engedélyeztetnünk, és mindent megfelelünk a körülményeknek, és próbálunk minél jobb állatokat előállítani, minőségileg is megfelelni, amit a vásárlók igényelnek, és a vágóid is, amit igényel. Minél nyugodtabb a disznó, mivel ő elég stresszes állat, annál minél nyugodtabb a körülményeket kell neki megteremteni ahhoz, hogy hatékonyan fejlődjön. 70 hektáron gazdálkodunk, és abból egy 30% bioterület, és akarok állni minél jobban arra, hogy maga a disznó is, amit megeszik, az vegyszermentes legyen a gabona, tehát teljesen bióra állni, az volna a cél, avval is nevelnénk a minőséget. Itt nincs tápadva nekik, tehát itt egy tápmentes, tehát 100%-ban csak gabonát kapnak és vizet, itt nincs más étel előtt. Fejlődés Igen, lassabb a fejlődésük, viszont sokkal rostosabb lesz a hús, nincsenek felfújva, nem vizes. Mikor mire van a vágóidnak szüksége, azt tudjuk adni, hogy a húsra van, akkor húsdisznót adunk azokból a fontosabbakból, a pietrinből, vagy inkább már a nagyfejre az már zsírosabb, viszont itt a báznai látható, amik most születtek és a durok is, ami van, azok sokkal zsírosabbak, az ilyen kórvalszúsnak, ilyesminek ásosztály, flekkennek is. Vásároló akkor lássa, amikor süti, vagy amikor főzi, vagy amikor készít belőle majd, akkor lássa, hogy nem olyan, mint amit a nagy üzletekben megvesz. Akkor tudja. Addig ugye elmondjuk, de nem biztos, hogy elhiszi, de amikor valójában ő elkészíti azt az ételt, akkor lássa meg, hogy igenis ez olyan, amit mit tudom, például gyermekkorában evett, úgyhogy azok az ízekkel előjönnek. Próbálom továbbvinni azt, amit tanultam az idősebbektől, azért, hogy maradjon fent ez. Most már egyre kevesebben vagyunk, akik foglalkoznak ezzel a szakmával. Főleg a disznóval, mert ez elég üdös szakma. És a fiatalok már nem akarják nagyon ezt csinálni. Az ötlet az volt, hogy a helyi terméke, a falusi állatokat, vagy a húst, abból származó húst be tudjuk vinni hivatalos formába a piacra, akár termékeken keresztül, akár húsként, a helyi gazdáktól az asztalig, és minél rövidebb úton, minél frissebb dolgokat. Alapvetően 4 lábú állatokat vághatunk, ebben benne van a kecske, bárány, sertés és a szarvasmarha. És ezeket ugye, ahogy Barni említette, helyi gazdáktól vásároljuk fel, majd itt feldolgozásra kerül. 2 irányba megy az értékesítés, úgymond. Egyik a konyhánk fele, az is egyfajta értékesítés, hogy bevinni a konyhára a vágóból a termék, és akkor minden ezből készítünk egy kész terméket, és azt fesztiválokon, lakodalmakon is
gasztronómiai eseményeken értékesítjük. A másik értékesítési forma az pedig részben éttermeknek szállítunk, van néhány étterem, akivel dolgozunk együtt, és magánszemélyeknek. Na most a magánszemélyeknek való értékesítés az egy WhatsApp csoporton belül történik, van egy közösség, közel 400 tag van benne, és ez folyamatosan bővül. Ha van a kínálatunkban valamilyen termék, akkor azt feltesszük a csoportba, és jönnek a rendelések, és kiszállítjuk ezeket a házhoz minden hét péntekén, hogy hétvégén tudjanak belőle főzni az emberek. Azt tudni kell, hogy ez egy nem nagy kapacitás, ez egy kis kapacitású vágópont. Alapvetően a feldolgozói folyamat az úgy néz ki, ezt is próbáljuk hagyományosan művelni, hogy télen nagyrészt sertést dolgozunk fel, és nyáron inkább bárány és növendékkel foglalkozunk, meg a főzésekkel. Nyáron nem akkora az igény a sertésre, úgyhogy visszacsökken a sertésnek a fogyasztása. Hátulról jönnek az állatok, bekerülnek ide, itt megnyúzódik, vagy megperzselődik, kettéosítjuk, és bevisszük a sütőkamrába. Hát itt van ez a konyha, engedélyezett konyha, ami egy kamion futóból van kialakítva. Van benne előkészítő, van benne főzőrész, raktár, öltöző, minden, ami kell, amit az intézmény elvár. A konyhánk az nem itt van, nem itt főzünk a végterméket, hanem ki szoktunk szállni fesztiválokra, lakodalmakra, tópartra, ilyen helyekre, és a természetbe főzünk, és akkor itt történik az előkészülés. Most nagyon frissen készülnek az alapanyagaink része, és a többit, amit előkészítünk ott helyszínen, alapvetően mondjuk egy rendezvény, lakodalom, egy keresztelő esetében a helyszínen fejezünk be. Ez nagyon fontos, mert vannak olyan rendezvényeink is, ami 500 fő fölött van, vagy akár 1200 főt tesz ki, és ha nincs meg ez az előkészület ilyen higiénikus környezetben, akkor bizony felmerülnek ottan egyéb problémák is. A rendezvényeken ott együttműködünk a pékségekkel, a Bocskor pékséget is megemlíteném, az egyik fő partnerünk. Az zöldségesek közül megemlíteném a Szent Tamási Kozmavímost. Persze szezonális, tehát amikor van, de tőle szoktunk vásárolni. Még amúgy vannak helyi termelők is. A tejtermék, A gyimesi tejgyárral dolgozunk egy szép vízivel, és van egy udvarhelyi kis cég, a Lactis, és velük is dolgozunk együtt, és amikor fesztiválokra főzünk, akkor törekszünk arra, hogy a helyi termékeket részesítsük előnyben. Terveink között szerepel egy mozgóbolt létrehozása is, akár vagy mozgóbolt, vagy helyi bolt, vagy legyen egy, ugye eddig online térben értékesítünk, de szeretnénk offline üzletet is létrehozni. Ez valószínűleg, hogy itt a faluban fog megtörténni valamilyen kis helységben. Szeretnénk azt, hogy itt a falunak a szívében legyen ez valahogy.